Tehát ezt a számot nagyon sok szeretettel szeretnék küldeni a Bélus bátyám Kaposvárról, sok szeretettel a gyönyörű szép lányának, a Barbinak az érettségi ballagása alkalmából, és fogadja nagyon-nagyon sok szeretettel a drága szüleitől. És kívánunk neki sok erőt, egészséget, hosszú, boldog, gondtalan életet. Az Isten áldjon benneteket, Bélus bátyám, a szép családoddal együtt. Legyetek szerencsések egy életen át. Te sutio sunto drago del Bélus muropratjasa, pelako ballagási, ande buteber sendes hastes bachtales zurales, tamen bachtale tajszaste. És itt mondta a Bélus: királylány, rajta tökéletes a látvány, úgy ragyogsz te, mint a legszebb porcelán. Barbika, te szemed úgy ragyog, mint az ékszered. Pici Barbika, mi téged szeretünk. Egy ajándék az édesapától, aranykorona billegből. Az Isten áldjon benneteket, hogy a Barbikát szeretitek. Egy ajándék az édesapától, aranykorona billegből. Az Isten áldjon benneteket egy élvelő. Királylány, rajta tökéletes a látvány, úgy ragyogsz te, mint a legszebb porcelán. Barbika, mint szemed, úgy ragyog, mint az ékszer.